Szia Eszti, nagyon csinos bondlánynak öltöztél ma este. Köszönöm szépen. Igen, én most a visszafogottabb bondlány vagyok a hidegre való tekintettel. Milyen egy jó bondlány szerinted? Hát mindenképpen szexi, van kisugárzása, és hát ösztönös szerintem. Nekem ez az, ami eszembe jut róluk. És melyik filmből nyert az ikletet a ruhádhoz? Hát ez most csak én így magamnak kitaláltam, szeretem én kitalálni az ötleteket, szoktam inspirálódni természetesen, de én most így nem jutott eszembe olyan bondlány, akihez én így úgy gondoltam, hogy húznék kinézetre, vagy így életérzésre. Úgyhogy most csak így magamnak kiöltöztem. És van kedvenc Bond filmed? Hát úgy most nem tudom, inkább bondlányt mondanék, nekem Halle Berry volt az, akinek egyszerűen olyan elsöprő kisugárzása van, hogy így inkább bondlányt mondanék, nem Bond filmet. Nekem egyébként Pierce Brosnan az jobban tetszett Bondként, megmondom őszintén. Most lehet, hogy sokaknak ez egy tüske, hogy nem Craig... Daniel Craig, igen, megvan, nem Craig Daniel Craiget mondom, hanem Pierce Brosnan, de nekem valahogy ő jobban megfelel Bondnak, nem? Szerintem is. És mesélj nekünk arról, hogy nemrég jártál ilyen tanyán, ha jól tudom. Milyen volt? Hát egy életre szóló élmény volt, az biztos. Voltak nehéz napok, de rengeteg élményt szereztem. Tehát tényleg olyanokat, amit nem is gondoltam volna. Olyan dolgokat kellett csinálni. Hát most nem akarok semmit elmondani, inkább nézzem mindenki meg a részeket. Most pénteken fog kezdődni, 9-én, november 9-én. Rengeteg izgalmat és vidám percet szereztünk szerintem a nézőknek. Hát pláne a fiúk. Ekü egy elmebeteg volt, tehát egy őrül, de imádtam. Sanyóca, Fluor is, oda mi meg ketten így a csajos részt képviselni, de nagyon jó volt, tényleg rengeteg élményt szereztem. De te pesti lány vagy, ugye? Én Dunajvárosi vagyok eredetileg, 20 évig ott is éltem, Pesten születtem, aztán elköltöztük Dunajvárosba, 20 évig ott éltem, és visszaköltöztem Pestre, tehát ilyen fele-fele. Tehát akkor nagyjából mindig nagyvárosi lány voltál? Igen, a Dunajváros az egy ilyen közepes városnak mondható, de hát azért nem vidék, nem falu. Tehát azért azokat a részeit nem tapasztaltam meg a vidéki életnek, hogy tehénfej és hajnalban kelés, házkörüli munkák, úgyhogy azért ez nekem új volt, hiába vagyok vidéki. És mi volt a legnehezebb itt a tanyán? A legnehezebb? Hát voltak nehéz feladatok is, amit még nem szeretnék elárulni, hogy mi, de amúgy a legnehezebb úgy általánosságban az volt, hogy ugye nem volt fűtés, nekünk kellett fűteni, fát aprítani, gyorsan begyújtani, hogy ne fagyjunk meg, nem volt meleg víz emiatt, csak melegíteni tudtunk egy kis teknőben, nem volt rendes fürdőszobánk, hanem pottyantós WC, na hát nekem ez, meg a bezártság. Tehát nekem a bezártság volt az, ami még ezeknél is rosszabb volt. Az, hogy hiába voltunk szabad levegőn, de nem nagyon tudtunk onnan kimozdulni. Maximum a faluba, de azt is csak ritkán. És volt olyan, amitől így kimondottan undorodtál? Hát én állatokat nem öltem, de egyébként nem is lehetett, mert ugye ennek megvannak most már 2012-ben a maga szabályai, viszont a hullákat, azokat nekünk kellett ugye felboncolni amúgy, és azért fogalmazok így, mert nekem ez tényleg ilyen élmény volt. Úgyhogy ezt én a fiúkra hárítottam, és mondtam, hogy ezt én így annyira nem szeretném.